Ismét sokan próbáltak meg illegálisan bejutni Magyarországra tegnap. A határőrök összesen 224 személyt fogtak el. Ebből közel 200 személyt megakadályoztak abban is, hogy átlépje a határt. Az elmúlt napokban megnövekedett az illegális határátlépések száma. Tegnap előtt rekordszámú 238 fő próbálkozott. Egyre nagyobb károkat okoznak a Vajdaságban a migránsok. A hivatalos befogadó központokba nem hajlandóak menni, mert félnek a regisztrációtól, és attól tartanak, hogy nem engedik tovább őket. Ezért egyre többen a magyar határ közelében üresen álló tanyákat és nyaralókat törik fel. A helyiek szerint nem csak birtokba veszik az épületeket, hanem megrongálják és lakhatatlanná teszik azokat. A tulajdonosok egyre elkeseredettebbek. Hatalmas szemét, elhagyott ruhadarabok és megbontott háztetők. Így néz ki most több szabadkai telek is, alig néhány kilométerre a magyar határtól. A tanyákat nyaralóként használták tulajdonosaik, a legtöbben viszont betörtek, megrongálták és lakhatatlanná tették a bevándorlók. Az egyik tulajdonos azt mutatja, hogy a tetőt félig megbontották, és a nagy hidegben a gerendákat eltüzelték a migránsok. Bezártuk az ajtókat, az ablakokra reteszeket tettünk, úgy is mondhatnám, elbarikádoztuk a tanyát, hogy ne lehessen bemenni. De akárhányszor ezt megtettük, legközelebb, amikor jöttünk, már fel volt törve, mondja az egyik telek tulajdonos. Ez már egy másik hétvégi ház a szerbiai Palicson. Az egyik helyi asszony a bevándorlók vonulása miatt befalaszta az épületen az ablakokat, és több kutya is őrzi a házát. Leginkább éjjelente látom a bevándorlókat. Félek, rendszeresen zárom a kaput, amit korábban nem tettem. 6 kutyám van, ebből 3 a kertben, másik 3 pedig velem a házban van, mert félek, hogy valami baj történik, mondta ez az asszony. Az enyhe időjárás miatt folyamatos az utánpótlás. Szabadkán a vasúti töltés mellett várakoztak napközben a bevándorlók. Ezek a Bangladesből érkezett migránsok azt mondják, Görögországból idáig gyorsan eljutottak, de a magyar határzáron nem sikerült átjutniuk. Mennénk át Magyarországon, de nagyon nehéz a határon. Sok a rendőr, elfognak és visszaküldenek. Úgyhogy most itt ragadtunk, mondja ez a bangladesi férfi. A bevándorlók közül többen már hetek, hónapok óta várakoznak Szabadkán. Sokan sátrat vertek, és arra várnak, hogy az embercsempészek segítsenek nekik tovább jutni. Akik csak a napokban érkeztek, még sokkal bizakodóbbak. Belgrádból érkeztem tegnap, ma ismét a magyar határra megyek 25 emberemmel, hogy megpróbáljunk tovább jutni. Nincs más választásunk, miután tegnap nem sikerült. Esélyünk se volt átjutni, nagyon erős az ellenőrzés. Rossz emberek a magyar rendőrök, mondta az afgán férfi. A bevándorlók csoportosan menetrend szerinti buszokkal és vonatokkal érkeznek Belgrádból. Az elmúlt 5 napban több mint 330 illegális bevándorló érkezett a magyar határhoz.